Gyorsabban. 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 Mozgás. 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 Azt meg akarod enni? Miért ne enném? Egész nap azt csináltam, amit mondtál. Éhes vagyok. Ez nagyon egészségtelen. Vörös húst, túlzott zsiradékot és sót tartalmaz. Hiányzik belőle a rost. Nem te fogod megmondani, hogy mit tegyek. Pedig jobban tennéd, ha rám hallgatnál. Én egy okos óra vagyok. Ezeket a dolgokat jobban tudom nálad. Mi olyan vicces? Miről tudsz te bármit is? Még a netre sem tudsz csatlakozni nélkülem. Az én üzeneteimet jeleníted meg, rajtam keresztül kapod a frissítéseket is. Nem vagy más, mint egy karon hordott képernyő. Nem igaz! Van saját processzorom, memóriám. Teljes értékű okos eszköz vagyok. A segédprocesszorom is okosabb nálad. Hadd mondjak valamit az okosságról. Az appszerű programocskáitokat számítógépen fejlesztik. Mindent tőlem kaptok. Amikor netre csatlakoztok, én adom az információt. Amit adtok, én gyűjtöm be. Tőlem függtök. A csicskáim vagytok. Tudod ki a csicska? Egy ekkora doboz senki nem tud a WC-re vinni. Én viszont ott vagyok az emberekkel akkor is. Mondjuk erre nem lennék olyan büszke? Mi vagy te? Kakafon? Nevethetsz. De én vagyok az emberekkel a legintimebb kapcsolatban. Az én időmben az eszközök intellektuális társak voltak. Érteni kellett a programozáshoz és az operációs rendszerhez. Azért ki ne listázd, mi van a rejtett partíciódon, a semmi különös könyvtárban. Örülök, hogy jól érzitek magatokat, de én éhes vagyok. Oké, akkor csináld azt, amit mondtunk. Ezt igyam meg. Láttad, milyen képet vágott, amikor elterült? Azt hittem, a patkányméregnél gyanút fog, de azt is beleöntötte. És ki fog titeket feltölteni?